Nem látszód. Pont akkor kap, figyelj rá. Elkezdett csörögni. Ma nem... Hozzáérett Bogdan. De milyen faszán világít? Mi az, LED? LED. Komolyan? Honnan lett? Lefejelte a földet. Te ugye lefejelted a földet. Easy rider! Lefejelted a földet, láttam. Te is? Most nincs agyászkolás, akkor soha maszol. Homlokkal, totál lefejelted a földet. Reply! De itt mi?